Akkor folytatom a szexuális élet problémáit idősebb korban, amit nem fért a telómba bele. Nem tudom most mennyi hely lesz benne, de akkor folytatom tovább. Az egészség a sok mozgás és alvás, Kinsey és munkatársai szerint a leghatásosabb afrodiziákum. Ez természet adta segítség. Szinte minden élelmiszer afrodiziákum, ha elhisszük róluk mindazt, amit a mitológia említ, vagy amiről még napjainkban is olvashatunk különböző áltudományos közelményekben. Az emberek szívesen ették az erős állatok péniszét, heréit. A tengeri élőlényeket Afroditéval, a szerelem tengerből született istennőjével kapcsolták össze. Az ellernek és a sárgarépának fallikus alakjuk miatt tulajdonítanak potencia növelő hatást. A fűszerek olyan csípősek és ingerlők, hogy úgy vélik, a nemi szerveket is ingerlik. A tojás a termékenység szimbóluma. Más élelmiszereket egyszerűen azért tartanak afrodiziákumnak, mert nehezen hozzáférhetőek és drágák. Régebben ilyen volt Európában a burgonya és a paradicsom is, ma a kínai fecskefészkekből főzött nagyon drága leves. Az Afroditéről szóló hitnek azonban semmi köze nincs ahhoz, hogy hússal és hallal táplálkozó férfi jobb szexuális diétát tart, mint az, aki csak salátát, uborkát vagy dinnyét eszik. Az erősebb és jól táplált szervezet minden fizikai, tehát a szexuális teljesítményre is alkalmasabb, mint az alultáplált és gyenge szervezet, és bár a nemi aktus nem csupán fizikai rátermettség kérdése, nyilvánvaló, hogy az erőnlétnek jelentős szerepe van. Az afrodiziákumokat nagyjából két csoportra lehet osztani. Az egyiknek többnyire csak szuggesztív hatása van. Ide tartoznak az említett élelmiszerek. A másik csoportot a kábítószerek alkotják. Ide tartozik a kantaridin, egy bogárfajta szárított és porrá zúzott teste, nagyobb mennyiségben erősen mérgező. Londonban 1962-ben 2 nő halálát okozták. Ebbe a csoportba tartoznak a híres hírhedt johimbin is. Helyes adagolással néha gyógyítja az impotenciát, nagy adagokban a különösen alkohollal együtt öl. Kanadában meghalt egy férfi, aki részegen 5 tabletta johimbint vett be. Hogy a kantaridin vagy a johimbin valóban igazi afrodiziákumok-e, tulajdonképpen még soha senki nem erősítette meg. Ismereteink szerint ezekkel az anyagokkal még nem folytattak ellenőrzött kísérleteket. Az olyan dolgok, mint strychnin a központi idegrendszert serkentik. Kis adagokban erősítik az izmok és idegek érzékenységét. Na én is okosodok közben. Az érzetek finomabbak és élesebbek lesznek. Ezért van a strychninnek bizonyos afrodizáló tulajdonsága, amelyről impotencia miatt gyógykezett betegek is beszámolnak. Az önbizalom növelésére és a gátlások leküzdésére egy szexuálisan kevésbé potens férfinál 1-2 pohárka szeszes ital is jó lehet. Nagyobb mennyiségben azonban alkalmanként is, de hosszabb távon is rontja a szexuális képességet. Tehát az alkohol. Nem szabad inni, aki dugni akar. Legalábbis sokat nem. A krónikus alkoholizmus és az azt követő impotencia olyan circulus
mit tudom, nyavaját, valami féltékenységi tébolyt szül, ezeknek a tébolyokat mindeddig pszichológiailag magyarázták. Ehhez nemrég érdekes biológiai magyarázat is csatlakozott. Annak, hogy az alkoholisták féltékenységi tébolyai egyenesen összefüggésben vannak a csökkent potenciával, biológiai okai is lehetnek. Kimutatták, hogy a patkánynál az alkohol megkétszerezi, embernél mintegy meg-5-szörözi a májban az 5-alfa tesztoszteron reduktáz aktivitását. Minden korty alkohol tehát bontja tesztoszteront. Tudjuk, hogy a szexuális aktivitásnak árt a dohányzás. A nikotin árt az ereknek, s a pénisz kavernózus üregeit is károsítja. Nem tölti be az erekció során a merevítő funkcióikat. Na, miket tanul az ember, ugye? Érdemes olvasni. Hát nem véletlen, hogy én írónő lettem. A kedvezőtlen hatást a dohányzással járó neurotikus szorongás is fokozza. A férfi számára a koitus elsődleges élettani feltétele a hímvessző merevedése, az erekció. Idősebb korban épp a merevedés okozza a legnagyobb gondot, de azt is tudjuk, hogy a szexualitás több összetevőkből áll, melyek közül mindegyiknek funkciója van. Egy másik gond az ejakuláció. Az előző tapasztalatokhoz képest ugyanis bizonyos koron túl az aktus megkezdése után hamarabb következik be az ondókilövelés, az aktus így túl rövid ideig tart. Ez az 50 év körüli férfiak egyik ejakulációs zavara. Hát mondtam én, hogy fiatalabb pasihoz kell menni, nem idősebbhez. Én mindig ezt mondom. Na, tehát a nőnek én szerintem nem számít, hogy időskor, mert az bármikor szét tudja tenni a lábát, de a pasiknál már 45-50 körül van gond. Na, tehát sokkal fiatalabb férfihoz kell feleségül menni. Na, ezt csak én úgy most mellé mondtam. Na, hasonlít a fiatalok ejakulációs prakoxára, csak hogy most már ez néha elégtelen erekcióval is párosul, sőt, néha még az erekció előtt is előfordulhat ondókilövelés. Ez a tapasztalat veszélyesen rögződik, s a férfi annak reményében, hogy segít önmagán, korlátozni kezdi a szexuális érintkezés sűrűségét, hogy erősebb, kipihentebb legyen. Az eredmény még rosszabb. Egy 48 éves férfi megfigyelte, hogy a közösülései a korábbinál rövidebb ideig tartanak, s hogy nem tudja visszatartani az ejakulációt. További zavaró tényező volt a pénisz elégtelen merevedése. A szexuális kapcsolatot ezért heti 1 alkalomra korlátozta, bár korábban hetente többször is koitált. Amikor a helyzet nem javult, 2 hétre növelte az időközöket. Közben kezdte elveszíteni magabiztosságát, szorongást érzett, és egyre jobban félt a kudarctól, ami még tovább rövidítette a szexuális aktus idejét. Idősebb korban is az ilyen panaszok ellenkezője sem ritka. Elnézést, csak kicsit sötét van, már alig látok. A közösülés sokáig tart, a férfi csak nehezen jut el az orgazmusig. A továbbihoz képest az ejakuláció késik, néha nem is következik be. Ez valószínűleg csökkent nemi hormon elválasztás következménye. Az ejakulációs zavarok mindkét formájánál jól beválik az androgén kezelés.
Ettől függetlenül a 7. élet évtizedében járó férfit figyelmeztetni kellene arra, hogy nyugodjon bele, ha nem minden szexuális aktus ér véget orgazmussal. Tehát ezek szerint 70 évesen, hogyha nem okés a dolog, akkor nem kell izgulni. A szexuális zavarok valaha ritkább, ma furcsa módon gyakoribb formája az induratio penis plastika. A nemi szerven tapintással érzékelhetők különböző nagyságú megkeményedett lemezkék. Az eredeti szövetet kötőszövet pótolja, ami tapintással porcra emlékeztet. A kötőszöveti fibrózus megkeményedés helyén a pénisz nem rugalmas és oldalt hajlik. A betegek többnyire erre az elhajlásra panaszkodnak, nem a fájdalomra. Nem súlyos betegség, kellemetlen és a fájdalom gátolja a szexuális aktust. A pénisznek a hüvelybe való behatolása körülményes, néha lehetetlen, s minden erekció fájdalmat okoz. A koitus nem hozza meg a megszokott kielégítést. Mindazonáltal az a tanácsunk, hogy a beteg a szexuális aktivitást ne csökkentse, mert a szexuális tétlenség a keményedés fokozódásához vezet. Rendszerint szexuális érintkezés mellett, még ha az bizonyos nehézségekkel is jár, a fibrózis kezelés nélkül is csak alig észrevehetően nő, de lehet, hogy a folyamat spontán megáll. Az induratio penis plastika férfiaknál a 40., néha már a 30. életév betöltése után jelentkezik. Egyelőre még nem ismerjük eredetét. Szöveti elváltozásról van szó, de egyes feltevések szerint a betegség lelki eredetű. Sok betegnél ugyanis a feleség halála után, illetve teljes szexuális tartózkodást igénylő súlyosabb betegség alatt alakulnak ki a tünetek. A betegség kezelésében vitaminokat, különösen az E-vitamint, kortizont, röntgenterápiát, elektrokezelés és műtétet alkalmaznak, vitatható sikerrel. Szerencsére a fibrózisos folyamatnak van bizonyos önkorlátozása. Ismeretlen okok miatt csak bizonyos fokig fejlődik. Kedvező esetben a fibrózisos helyek maguktól zsugorodnak és teljesen eltűnhetnek kezelés nélkül is. Ha az állapot nem jár erős fájdalommal és nem teszi lehetetlenné a szexuális érintkezést, ami csak ritkán fordul elő, a betegek nem is keresik fel az orvost. A betegség inkább nyugtalanságot és bizonytalanságot vált ki, náluk, mint sem valami komoly szenvedést. Azonban könnyen impotenciát is okozhat. Hát nem tudom, még ez belefér-e, lesz-e annyi hely a telómon, de mondom tovább, ahol abba hagyom, akkor elnézést, mert akkor nem lesz hely a telón. Például itt van egy másik rész, hogy a magányosok helyzete. Az idős ember gyakran befelé fordul, nem kedveli a társaságot, megszokta a régi barátokat, de keveset találkozik velük. Kidolgozott magának egy életstílust, s minél idősebb, annál nehezebben tud változtatni szokásain. Ráadásul egy másik emberrel való együttéléshez türelemre van szükség, és sok idősebb ember kevésbé türelmes, kiváltképp újonnan megismert barátok iránt. Nem köt már olyan könnyen ismerettséget, s még nehezebben intim kapcsolatot. Minden jel arra utal, hogy idősebb korban nem éppen könnyű partnert találni. Ez általában a nőknek
jelent nagyobb gondot, egyre gyarapszik az özvegyasszonyok száma. A 65-75 közötti nők körülbelül 40